Nikola Tesla az egyik legnagyobb elme volt a történelemben. De a neve nem csak a találmányai miatt él tovább, hanem azért is, mert olyan dolgokat képzelt el, amiket a világ még ma sem teljesen ért. Az egyik ilyen örökség a Wardenclyffe torony, és az a gondolat, hogy az energiát vezeték nélkül is el lehet juttatni bárhová. Évtizedekkel később ez az ötlet új formában született újjá, a HARP projektben. Sokan kísérletnek tartják, mások fegyvernek. De valójában mi ez az egész? Első. Tesla és az energia álma. Nikola Tesla a 19. század végén a világ egyik legmerészebb feltalálója volt. Nem csak új gépeket akart létrehozni, hanem teljesen másképp gondolkodott az energiáról is. Szerinte az elektromosságot vezetékek nélkül is lehetett volna továbbítani, akár az egész bolygón keresztül. Ez az ötlet a kor számára szinte felfoghatatlan volt. A Wardenclyffe toronnyal pontosan ezt akarta megvalósítani. Egy olyan rendszert, ami a Föld természetes elektromágneses mezőit használja, hogy energiát küldjön egyik pontról a másikra. Tesla hitt abban, hogy ezzel olcsó, tiszta és korlátlan áramot kaphatna bárki, bárhol. De a finanszírozói, akik üzleti hasznot vártak, nem látták ebben a jövőt. A torony sosem készült el teljesen, és az álom végül leállt. Tesla kísérletei azonban megmutatták, hogy az elektromágneses hullámok a levegőn keresztül is terjedhetnek, és ez az ötlet évtizedekkel később újra előkerült. Második. A halálsugár. Tesla a későbbi éveiben több olyan találmányról is beszélt, amit már kevesen értettek meg. Az egyik ilyen volt a halálsugár, amiről azt állította, hogy képes lenne megsemmisíteni repülőket vagy hadseregeket hatalmas távolságból. Valójában inkább részecskenyaláb fegyvert képzelt el, nem lézersugarat, de a korabeli újságok szenzációként tálalták a történetet. Sokan félelmetes fegyverként, mások videlmi pajzsként látták az ötletet. Tesla halála után az amerikai kormány lefoglalta a jegyzeteinek egy részét, ami csak tovább növelte a legendát. Az emberek azt hitték, hogy valami titkos technológiát talált fel, amit a hatóságok elrejtettek. Ezzel megszületett az a kép, hogy Tesla nem csak feltaláló, hanem valamiféle elhallgatott zseni, akinek az ötletei túl veszélyesek voltak a nyilvánosságnak. Harmadik. A modern kutatások kezdete. A 20. század közepén a tudósok elkezdték tanulmányozni a Föld felső légkörének egy különleges rétegét, az ionoszférát. Ez az a terület, ahol a napsugárzás elektromosan feltölti a levegőt, és ahol a rádióhullámok visszaverődnek. Ez tette lehetővé, hogy a rádiójelek hatalmas távolságokat tegyenek meg a Föld körül. A hidegháború idején a katonai kutatásokban egyre fontosabb lett megérteni, hogyan lehet ezeket a hullámokat befolyásolni. A cél az volt, hogy stabilabb kommunikációs rendszereket hozzanak létre, és védelmet nyújtsanak a napkitörések vagy elektromágneses zavarok ellen. Ekkor született meg az ötlet, hogy a légkör felső részét mesterségesen is fel lehetne melegíteni, hogy megfigyeljék, hogyan reagál. Ez lett később a HARP alapja. Negyedik. A HARP projekt és a félreértések. A HARP, vagyis a High Frequency Active Auroral Research Program az Egyesült Államok hadseregének és több egyetemnek közös projektje volt. 1993-ban épült fel Alaszkában, és hatalmas antennamezője nagy teljesítményű rádióhullámokat küld az ég felé. A hivatalos cél az ionoszféra vizsgálata volt, hogy jobban megértsék a kommunikációt, a műholdas kapcsolatokat és a légköri jelenségeket. De mivel a berendezés rendkívül nagy energiákkal dolgozott, sokan úgy gondolták, hogy ennél többről van szó. Megjelentek azok az elméletek, hogy a HARP képes lehet időjárást befolyásolni, földrengést előidézni vagy akár gondolatokat is irányítani. A kutatók ezeket a vádakat mindig tagadták, de az interneten a témát azóta is misztikum övezi. A legtöbb ilyen elmélet fizikai szempontból nem megalapozott, de a HARP valódi céljai sem mindig voltak átláthatók a nyilvánosság számára. Ez a kettősség, a titkosság és a tudományos háttér tartotta életben a rejtélyt. Ötödik. Tesla és a HARP kapcsolata. Sokan úgy látják, hogy a HARP tulajdonképpen Tesla ötleteinek továbbgondolása.
Mindkettő az elektromágneses energia felhasználásán alapul, és mindkettő az atmoszférát próbálta megérteni vagy befolyásolni. A különbség az, hogy Tesla célja az energia szabad elosztása volt, míg a HAARP katonai és tudományos megfigyelésekre készült. Mégis, a hasonlóság elég ahhoz, hogy sokan összekapcsolják őket. A modern világban az ilyen párhuzamok gyorsan szárnyra kapnak, és mire eljutnak az internetre, már történetekké válnak. Tesla neve ma már nem csak tudományos szimbólum, hanem a rejtett tudás jelképe is lett. A HAARP pedig tökéletes alap arra, hogy ezt a misztikumot újraélessze. A HAARP valószínűleg sosem volt több, mint egy nagy energiájú kutatási állomás. De az emberek hajlamosak hinni abban, amit nem értenek teljesen, és a projekt köré épült mítosz mára erősebb, mint maga a technológia. Tesla öröksége ugyanakkor nem a rejtélyekben él tovább, hanem abban, hogy mert máshogy gondolkodni az energiáról és a világról.